Sokan kértétek tőlem ezt az egyszerűen elkészíthető reggeli receptet. Szükség lesz zárható üvegedénykékre, annyira ahányan vagytok. Körülbelül 1/3 töltsd meg őket zappelyhellyel. Illetve ha nálatok is van, aki csak a zappelyhez szereti, akkor az egész legyen zappelyhes. Ezután jöhet hozzá méz, 1 kávéskanálnyi körülbelül, aztán bármilyen növényi tej, úgyhogy jól beszívja magába a zappehely. Chia mag, mindegyikbe 1 teáskanálnyi, lemmag, őrölt verzióban szintén 1 teáskanálnyi, és ezzel el is készült az alap, illetve én már rakom is a hűtőbe a 2. Aztán jöhet a felső réteg a többihez. Ehhez kelleni fog egy banán, amit tegyetek egy edénybe, és jól nyomkodjatok szét villával. Amikor már pépes, mehet bele natur kakaópor. Ezt rétegezzétek rá az előző tetejére, utána pedig egy kis növényi tejszínt szoktam hozzátenni, amit szintén szépen el kell oszlatni a tetején. Ha ez kész, mehet a hűtőbe egész éjszakára, és ott szépen meg fog dermedni és összeérni. Reggel pedig bármilyen gyümölccsel díszíthetitek. Ha tetszett, mentsd le, küldd el valakinek, aki szívesen megenné, és kövess be további hasonló tartalmakért.